Sziasztok, fiúk és lányok! Itt volnánk a Warhammer 40.000 Inquisitor Prophecy játékába. Have fought a secret war to defend humanity. We keep vigil in the darkness. We hunt among the shadows. We pass judgment upon the mutant, the traitor, and the heretic. We purge the world of the taint lurking among the stars. We are Inquisitorok vagyunk. We shall fear nothing. For we are what you fear. És egy dolgot egyébként nem értek. Nem ugyanígy kezdődött a Prophecy? Ja, Martyr. Hoppá. Tavasszál, és akkor beadta a Martyrban a karaktert, amit elértünk. 57-es szinten vagyunk. Hát ez hogy? Jó, sorry. Egy dolgot még nem ütöttem meg. Na így. De akkor végezetül lehet, hogy nem is kell másik karakterosztályt csinálni. Csak egyből kiválasztottam a main karakteremet és ennyi. Akkor viszont a címét meg át kell írjam, mert nem Adeptus Mechanicus-szal vagyunk, hanem az Inquisitorunkkal. A nagy kérdés, hogy ez folytatja az alapjáték sztoriát, vagy ez milyenféle expanzió. Ezt nem tudom hova rakni. Meglátjuk. Hogyha logikusak lennénk, akkor ennek folytatni kellene az alapsztorit. Prophecy. Közelgő viharfelhő. Utör titka. Hát lehet, akkor ez folytatja. Jó. Elég sok kreditet hozzánk dobott így hirtelenjébe. Az Inferno 7 plusz 5 hő ellenállás, plusz 5% hősebzés. Ja. Beszéljünk a kapitánnyal. Inquisitor, we have received word from various rogue trader contacts in the Atroxia subsector that an ancient battered fortress monastery has been spotted in the Draco system at various times.
It is refusing to answer all hailing. By the Emperor, the Martyr has returned from the warp. This is colossal news, Captain. A Martyr I wanted visszatért to a make sure that it hiperűrből. was not a false alarm, but all subsequent astropathic messages confirm that it is indeed the Martyr, docking at Port Valentius. Star map has been updated with the coordinates. We have no time to lose then. This is my chance to shed light on the true mystery of the Alpha Pariah. If she És is hozzá still az alive. alfa ott van, hát akkor te ezt telébe folytatja a sztorit. Amit ugye abba hagytunk. Tehát ez a professzia, ez nem az, hogy csak egy külön játék expanzió. Hát ez egyszerűbb lett volna, hogyha az Inquisitor Martyrba ez benne van és kész. Mert ez egyenlő az Inquisitor Martyrral. Most attól, hogy proféciának hívják, külön játékként, expanzióként van eladva. Az úgy érdekes. Hát nyilván később jelent meg ez is. Nem 2018-ban, mint amikor az alapjáték. Hát ez így nagyon érdekes. Begyűjtés, várható jutalom. Még a levegőbe adják a jutalmat, hallod? Tárhelyen megtelt. Ja, értem. Szektornézet. Azt tudjuk, hogy merre kell menjünk? Buta vagyok. Tényleg, hogy rákattintok arra az ikonra, akkor egybe odautazik. Nem kezdhetsz új küldetést, amíg nincs begyűjtve minden jutalmad. Értem. Azt figyeld. 71-es hősebzentyű. Most nálam van a 169-es. Fulgorita töredék. Igen, a kukába kellene dobálják egy-két dolgot. Már ha ez így alakult, már megint. Fú. $500-as. És nézd meg, hogy ez zöld, még ez jobb, mint ami ott volt. Időzített gránát tervrajzhoz. Jó, megtanuljuk. Begérgombbal lehet ilyet csinálni. TP-t a következő küldetésre. Nice. Tervrajz nem ismert. Na. Na most már be vannak gyűjtve a tárgyak. A Martyr utáni vadászat ott folytatódik. Ahol abba maradt. Ez konkrétan az alfa kiválasztott után nyomozunk. Ez egyenlő a Martyrnek a befejezésével. Ott volt az hogy démoni boss harc. Az elhagyott állomás. Elvileg, ha minden igaz, ez is egy ilyen 10-11 órás sztori. Körülbelül. Úgyhogy konkrétan... Csá-csá. Konkrétan itt folytatódik, ahol
Abba maradt a Martyr. Tech Priest, this Imperial facility has been abandoned for a very long time. Are you certain the Alpha Pariah is here? The data burst from the machine spirit was an emergency signal. The Alpha Pariah left the Martyr to follow an unidentified Vox transmission originating from these coordinates. I need more information on this place. Cursory data siphoning reveals that the deeds of Foundation bear the seal of Uther Tiberius. This must have been one of his secret hideouts. Nem sok Designated to streamelek. aid his pilgrimage through the Caligari sector. Did the Martyr follow the ancient protocols? Tagged as speculation. Suggestion. Revert to priority assignment. Jó. Hát, erre kell menni. Most még fegyver van nálam? Még nem is néztem meg. Hoppá, drukarik. Humans, no corner of the galaxy is free from their unfortunate existence. I assume this one is with the Harbinger too. I am an Inquisitor of Holy Terror. Explain your presence here. Tell me, human, do you speak the language of dream riddles and dead gods? Enough of this babble. Answer my question. I thought so, monkey. You wouldn't understand our purpose here. Nem fog válaszolni. Not even if I wanted to answer your question. But I don't. Hát azért ki kell nyílni. Erről van szó. Interesting. Most Eldari either live on their starfaring craft worlds or sail as corsairs. These are proven facts. My point is that these Eldar don't look like Hát én corsairs. nagy pendrive-ot ha hozol, So what are they akkor doing akármikor. And they are showing more hostility towards the Imperium than usual. Analysis shows that their tribal heraldry is unique. These Eldar specimen don't belong to any craft world listed in the folios of the Unholy in the ship databanks. I must investigate these Xenos, but the Alpha Pariah is the priority. Exloading the coordinates of the sensorium to your data slate. Access the surveillance Ez system amikor there. It kilométeres. could provide information on the Alpha Pariah 16 and GB-os these pendrive, ez nem presence. 16 GB-os. Az a probléma. Bod adják. 14,1 GB valahogy. Jó, még energiarobbanás lesz belőlük, ember. Nagyon jó, vannak egy raklapnyian. Nekem nincsen penyom, ha arra vagy kíváncsi. Nem, a játék ugye többet foglal, még úgy is. Azaz. Hoppá. Olyan ember. Szellempenge. Cortical Lexicannon module has flagged in important information. Supplementary notes on the Eldar suggest that some of them might carry memory crystals, used for information storage. That could be useful. I will Hétfőn examine the megyek, azt hiszem bodies. éjszakára, következőbe. Íj. Ez nagyon is jó.
ez kuka. Meg itt jó sok minden amúgy. Fizikai sebzés plusz 11% eséllyel vérzést okoznak. Szerintem ez így mered. Hát ha fent leszek, akkor akár. Végül is ma is hajnal fél 5-kor úgy voltam fent. Jaj, a nyom, kell a nyom. Ez fontos információ. Nem vagy a kristály. You are right, Tech Priest. How can I access the contents of this crystal? Secondary analytical coils activated. Converting and X-loading data to your data slate now. Elkészült az elemzésre kapott anyag pseudoneurális fordítása, nyers fordításban. Az hogy néz ki? Lauriák még mindig az elveszett reményéről és bukott hősökről dalol. Álmatlan álmaimban az élő holt és lelketlen birodalma. Fú, ez érdekes. A pusztításban, árulásban és önződőben ül Tort. Plusz Tuatának meg kell gyógyulnia. Még akkor is, ha mi elbukunk. Plusz először a tetemnek kell elpusztulnia. Egy már megvolt. Még egy van hátra. Konklúzió, az a levonás ugye. A Lauriák utalás egy Elda szűzvilágra, amit birodalmi exterminátus pusztított el. Az archívumokban őrzött feljegyzések ellentmondásosak, jól az Inquizíció sosem rendelt el exterminátust a bolygó ellen. Az jó. Theodon Mercer, az Ordo Xenos Inquisitora iktatott egy jelentést, miszerint a Kajari konklávé informális szövetségese lépett a Tathali eldákkal. Így egy ilyen xenók elleni közvetlen támadás az érdekeik ellen való lett volna. Hú, ez tömény. Tömény holmi. Tech Priest, I want you to dig deep into the Ordo's records on the Eldare in this subsector. Any expanded search parameters? I need information on the craft world Tuathol and the planet Loriak. You are authorized to use my temporary override codes. I must know why these Eldar hate the Imperium so much. Lángszoroz nem kell. Jó. I have been compiling information on the craft world from the memory crystal. A summary will suffice. Tuathal is a minor craft world, primarily roaming in the Caligari sector. This Eldari megastructure has been constantly succumbing to a significant chaos infection that is gradually turning it inhabitable. The Tuathal Eldari have been slowly abandoning the infected craft world, relocating to the maiden worlds in the sector. This is what I have for now. Keep me updated. Ez igen. Na még hagynak játszani is. Ezek a karakterek. Nem, egy gyors billentjük, a 2, 3, 4, igaz? Hát általában. Testimplant. Azt kell az arcomba dobni. What?
Törönt súlyra. Na most arra vagyok kíváncsi, hogy ez lesz a jó irány. I have begun gathering information on the recent history of Maiden World lore. Az lesz. Proceed, Megos. Most of the information is classified, but it seems that after the recent Tyranid High Fleet was destroyed in the subsector, a substantial number of the surviving Xenocs attacked the Tuatha Maiden World and tried to assimilate the local biome. Interesting. I have a situation here, Megos. Mélyedebbenes lófütykös. Hát ez kegyetlen. Így van több irány. Na. Öcsém, ez a melee weapon-es karakter ez eléggé... hogy mondjam... Jó. És egyszerű karakterekről van szó, aztán... Level up. Loading. Jó. Öcsém, hátba támad a veréb arcú. Nagyon mertem remélni, egyébként folytatja a main storyt. A prophecy és... There is no acceptable explanation for turning against the Imperium. But carry on. The Tuatha Eldar requested assistance from the Imperium when their maiden world succumbed to the Tyranid invasion, but Soul Forge World intercepted the message. The Adeptus Mechanicus decided to purge the Tyranid threat in their own jurisdiction and ordered a full-scale exterminatus on the Eldari world. Még lehet, hogy Sometimes one can only shudder at the cold. lesz választási opciónk valamikor. Loriach has become a barren wasteland, devoid of all life. These Eldari on their dying craft world lost their last hope of escape from their demise. They blame the Imperium for their fate. A legkomolyabb az lenne, amikor beadná ezt a választási opciót, hogy ugyanilyen szinten lenne az a karakter is, minden képességet így feloldanák neki. Azt mondjuk adnám. Amit éppen lehet. Már megint melee weapon. Ó, bazeg. Jó, ott nem volt senki. A franc. The tech priest is skimming through the personal logs in the tech priest data hoard from the facility. Has he found out anything interesting so far? He highlighted a few curious details. After the excommunication of Uther Tiberius, the place was investigated thoroughly and used by the Inquisition. After a fatal Chaos incursion, it was abandoned on the order of the Caligari Conclave. Which means that the Eldar didn't attack the station. No, they just took possession of the facility. Csak elfoglalták. Nem értelme volt. Nagyon jó.
Valamit rám bekötni menet közben. Hopp, egy boss. Bár nem hiszem, hogy sokáig fog élni. harbinger is still in the human shrine. I need to return there immediately. The spirit stones of our brothers and sisters are empty husks. How is this even possible? The Harlequin warned us, and foolishly we ignored her words. I will deal with the harbinger. You stand guard here. Ja, akkor ő elmegy. We have a new intruder. Akkor nem lesz boss harc. Most csak a kis patkánya maradt. Az igen. Access the terminal to open surveillance mode and restore power to the facility. Testimplant, na nézzük meg, hogy mit dobott ez a... digitális fegyverek. ...613-as, Jesus. Nem jó semmire szerintem. Ez mit csinál? Egy képességfa újraosztást ad. Az nem jó. Ezt nem akarjuk. Ez az. Állíts helyre az energiaellátást. Hát gondolom, hogy nem lesz egyszerű. Pajzs az nem kell, ez mi? Kémiai régens, ez kell. I have located the Alpha Pariah. She is on Shrine, level Alpha 4. I need to return to the ship. Then I will find her. Power has Az been Alpha restored 4-esen on van. all levels. Good. Hát úgy látom, hogy kergették az Eldarik, de... egy lövéssel szétlőtte őket. Teleport. Mondom, őszintén nem erre számítottam. Azt hittem, hogy komplett új játék indul. És erre nem. Tehát kompletten onnét folytatjuk, ahol abban maradt az Inquisitor Martyr. Plusz egy passzív képességpont. Ugye azokat akkor tudjuk folytatni. Ugyanazon ágon. Keresd meg az alfa kiválasztottat. Utazás a következő helyszínre. Na most ezt értem, de... Pa-pa-pam.
Talán azt még fel is tudjuk majd szerelni, ha úgy van. Jó, ott már annyi pénzünk van a játékban, hogy kegyetlen. Kapta ezt a kardot is. De minek? Ó, 507-es. Az, ami rajtam van, az elég kell, hogy legyen. Egyik se kell. Már ismert tervrajz, akkor azt eladjuk. Jó, hogy eladjuk. Nem hagyjuk meg dísznek. Sőt, ez a pöröly is mehet. A 165-ös, 161-es. Hát ez brutál. A fele cuccot el kellett adjam. Az, hogy legyen valami szabad helyünk. Kampány Elda. Ugye még ez mindig a közelgő viharfelhők. Hát igen. Az egy küldetésből nem fog véget érni, az is igaz. Úgy látom, ez az Eldarikra fog fókuszálni jobban, ezek szerint.
Ide teleportálódunk le. Az igen. Inquisitor, the Argos are detecting significant hostile forces on this level. Are you absolutely sure you want to go in alone? I can't allow the Xenos to take the Alpha Pariah. Knowing what I do about her, it could have catastrophic consequences. Tehát meg akarjuk menteni. Még ez a közelharci lángszórós felszerelésünk van. Jó. Az igen. Kicsit fölrobbant. Ez itt mi? Azt hittem, hogy valaki be van oda zárva először. Azaz, ezt rárobbant. Csóri. Jó. Na, megjöttünk valahová. I have noticed a sudden swarm of cherubim. What is happening, Magos? Cherubok, aha. By restoring the power grid, you have activated the local cherub shrine. Are these cherubim performing surveillance on this level? This is their standard behavior pattern after an extended hibernation cycle. If I may give you some advice, you can access the information gathered at the cherubim shrine. Good. It would be useful to know more about the Eldar forces before barging in. Én szerintem már mindegy. Bent vagyunk. Jó fiúm, szétborul az épületembe. Mondjuk azt, hogy meghagyjuk ezt a páncélt. Jó, kemény. És nézd meg, hogy nem a turretet támadja, hanem engem. Egy portálon jönnek át a majmok. Jönnek. Hárítómező, nem? Jó. Van ott még annét, az jött, úgy látom.
Jó. Orvosi ellátmány, az pont nem kell. Úgyhogy jó van akkor. Rendszer Ultima Tool, bolygó Tool, besorolás, kohóvilág. Fennhatóság Adeptus Mechanicus, igen. Tybalt Viratax, fabrikátor generális. A lehetetlennel határos saját hatalmi központjában információt gyűjteni a fabrikátor generálásairól. Virataxot kompetens, észszerűen gondolkodó és elhivatott vezetőnek tartják, aki vaskézzel irányítja a kohóvilágot. Kétségkívül elismert tagja a kult Mechanicusnak, bár azt a legelvakultabb követői is elismerik, hogy saját külön terveket, szöveget, amik megvalósítására képes hosszú évtizedeket szánni. Azt javaslom, a konklávé helyezze őt szigorú megfigyelése alá a jövőben. Szenárita befolyás. A nyomozásom alatt a leginkább aggodalomra okot adó felfedezés a xeninariták túl kohóvilágon elért erős befolyása volt. A konklávé puritánjai hosszú ideje erős fenntartásokkal szemlélik ezt a kult Mechanicus frakciót. Nem csoda, hogy a xenariták elhivatottan kutatják a xenotechnológiákat. És az általam látottak mindezt csak megerősíteni tudják. Mondjuk azt, hogy oké. Jó, tehát a szentély még az odébb van egyébként. Még csak az ízelítő volt. De jó. Techno szentély. Hát ilyen bónuszokat ad körülbelül, azt hogy pontosan miket, azt nem vágom. Na, az ki, boszorkánymester. Kifogyott a lőszer. Jó, fiú. Mindig még a sarokba ott állnak a kis karakterek. A teleport beacon. Harbinger's fate resonates in the future. We're at the crossroads where oblivion looms close. The one who sees his own doom can better avoid its path. Spare me. She is dangerous. If we choose poorly, not even the Whispering God can save us. She is magnificent, isn't she? Like the death of a son. Her sheer existence fills me with revulsion. Felirat elmaradt. She's just a monkey and a weapon waiting to be used. Quite the contrary. She has finally taken the stage. Everything will unfold from here. Then we should play our parts too. Warriors, proceed! Ja, igen. Ilyesmire számítottam. Keresd meg az alfa kitaszítottat. The alpha subject has been manifesting powers currently unlisted in the classified psychic index. This must be another manifestation of the unique abilities I witnessed on the Martyr.
I must secure her immediately. Váltottam, hogy semmi értelme. Tehát a mappán itt vissza kell menjünk. De jó. Na az mi? Ez a fogaskerekes ikon még nem volt eddig. Jesus. Valami van. Ez mit tud? This machine does. Én beaktiválta a túratet? Jó, jó. Értem. A túratek nem tudnak elpusztulni amúgy. Elég jól bírták a gyűrődést. Ja, nem is élő karakter, de jó. Tá. Na most van 3 irány. Most ebből most vagy előre. This is Inquisitor speaking on behalf of the Ordo Hereticus of the Holy Inquisition. We have received your code red astropathic transmission, and our fleet is calculating rival vector as we speak. Prepare to join our forces shortly. Reinforcements are almost there. Why don't you just wait for them? The Alpha Pariah has no control over her abilities, and she will react to danger fiercely. And the Ordo Hereticus are not famous for their patience. Nem a türelméről híres. Jó. Akkor nem várjuk meg az erősítést. Az mi az a nagy? Jaj, a kicsi. Nem ellenség, a kicsi. Szarcs látok, bazd meg. Na. Igen. Valaki itt lesz, ez szinte biztos. Are you trying to flee the mayhem of your own doing? I am nothing but an observer of the unfolding tragedy. Stop speaking in riddles. What tragedy?
The Harbinger was brought into existence for a reason. She is either the fall or the last hope of your misguided kind. Is she now? Gyanítom, most nem fog elmenekülni. The Alpha Pariah, or I will kill you. You have no sense of timing, human. Majd még találkozunk egy alkalmasabb időbe. Jó. Akkor mégse. What in the name of the Emperor was that creature? An Eldar Harlequin. They are fierce warriors who turned war into an art form. They are agile, enigmatic, and fearsome enemies. Jaj, ez ilyen hibrid-szerű? Xenol akar lenni. Papírforma szerint erre kell menni, de amúgy meg akár mehetünk más irányba is. Jó. Észrevettek. Mindig azt szeretem, amikor a turretet a nyakukba belekem. Az komoly sebzéssel jár. Na, el lehet sunnyogni mellettük? Hát nem. Nem, mert sokan vannak. A karakter bejött középre automatikusan. Jézusom. I will not rest until I have secured the Imperial subject. Why? She is unnatural. She is everything we both consider repugnant. And that is totally irrelevant to the situation. Still, you don't need to be concerned about her. Most lehet, hogy 2 üteget kell ezt be idézni. Már engedni. Nem tudok mozogni. Dőlöttél, bazzeg. Another memory crystal. Memory kristály. Contain new clues. Vannak rajta nyomok. Tehát a Monkey, az emberi karakter, erről mondják, hogy megfélemlítette őket. Azt mondja, felénk törő, de mi az a sok plusz, ez nem tudnak írni magyarul. Ő látta a megváltásunkat, csak akkor nyerjük el. Ha elveszjük azok jövőjét, akik elvették a mi jövőnket, plusz a látó nagyszerű győzelmeket, arra a Monkey-ek, a rémámok és a túlnan talpnyalói felett. A szívem mégis nehéz, plusz Tuatál egyre fakul, míg mi illékony álmokra pazaroljuk az erőfeszítéseinket, plusz a Monkey-ek megérdemlik a dühünket. De a csillagokkal? Valami nincs rendben. Ember egy mondatban még kérdez is, még meg is magyarázza az előtti folyamatokat. Alfa konklúzió. Az Elda hadtestet egy hírhedt látó vezeti. A látók az Elda és Elda faj, jövendőmondói és sámánjai. Bár egy ilyen fejlett civilizációnak még nem kellene már a babonákban hinnie. Az Ordo Zinos fejezései szerint Menrit látó számtalan sikeres hadjáratot vezetett káoszkultisták és a tironida fertőzések ellen. Eddig igen bölcsen elkerülte, hogy a birodalom haragját magára vonja.
Béta konklúzió. A mestervilágok félig organikus magánépítmények, amik az eldák otthonául szolgálnak. Egy mestervilágunkon és mestervilágokon bekövetkezett katasztrófa megmagyarázná, miért váltak a xenók hirtelen agresszívvá, és akarnak minden áron bosszút állni elpusztított bolygójukért. Pont ki, hogy a lőszer. Ott lesz a csaj. Hát pedig a játékban mondtuk, hogy fogunk még találkozni a befejezésnél. És milyen igaz? Csak egyből a proféciát kell rendítani hozzá. Beszélj az alfa kiválasztottal. Beszélünk és... Stay away from me. Did you see what I did to those elder? Látta. Yes, I saw it. You did what you had to do. Why have you come back for me? I thought you had abandoned me. I only left the Martyr because I had no choice. But the machine spirit reached out to me. It is still protecting you. And what if I want to stay here? Will you kill me then? Are you not even curious about what you really are? Don't you want to know what you could become? That's all I've ever wanted. But you didn't answer my question. It was a foolish question, and you don't want to hear the answer. Follow me, and we may achieve great things. I'll go with you. I don't feel I have any choice, anyway. What happened to Lord Inquisitor Klosterheim? I don't know. Before we arrived here, there was a period of madness and nightmares. He was battling demons on the ship. Then he was gone. Or it was just a mad dream. But he is still tehát akkor már gone. most egy kis infót is kaptunk a Klosterheimről, hogy harcolt a káosz erőivel, de aztán egyszer csak eltűnt, elteleportált. Vagyis ki tudja, hogy csak egy sima teleportálás volt-e. Mert ebben az univerzumban aztán sok minden játszik. Inquisitor Kraybart, you may be relieved to know that I have completed my mission without your assistance. We expected no less of you. However, I demand that you cease your involvement in this matter and place the Martyr and that Alpha Pariah into Ordo Hereticus custody. I will do no such thing, Inquisitor Kraybart. I have started this investigation and I intend to finish it. Other Tiberius was a heretic. The Martyr has clearly been a hotbed of heretical activity. This is Ordo Hereticus jurisdiction, and we will purge every last hole of that accursed ship. The decks are swarming with daemons. Are you prepared to start a jurisdictional dispute with the Ordo Malleus as well? I don't like your tone, Inquisitor. Not one bit. We could make a compromise. I can give up the investigation on the Martyr, but the Alpha subject is the most intriguing asset for the Imperium we've had. I must study her abilities. I usually don't compromise, but considering your stellar achievements in the fight against heresy, I am willing to make an exception. I sense a but coming. But we might need your help as well. A sudden outbreak of potentially chaos-related infestation on Cascadia Prime requires attention. We need our forces on the Martyr. If you are willing to investigate the infestation, you can take the Alpha subject with you. The Martyr cannot leave this system, though. I can accept that compromise. Akkor Martyr, aha. Ez érdekes. Beszélj az alfa kitaszítottal. Na most ő ott áll. Jó. Inquisitor, you promised me answers. Then you put me in another prison cell. You are free to wander the vessel. Right,
So I'm allowed to leave this ship, where everyone is horrified or disgusted by me for reasons I don't even understand. You are the subject of a highly classified inquisitorial investigation, and you must be kept under constant surveillance. So a prisoner. What have I Szóval done to fogoly. deserve such fate? Hiszi, hogy You've érzi done magát. nothing wrong. Yet. However, Tiberius abandoned you before you could perfect and expand your talents. Therefore, you pose a potential threat. I don't know anything about that. I just have this energy inside me, squeezing, stretching, sometimes snapping, and then bad things happen. Hát nem tudja még használni a képességeit. Ez majd változik, gondolom. I was in a haze. I remember that the talking flesh servants on the walls were screaming at me to hide, but I couldn't. And those elder came for me. Then I woke up properly and made them hurt. We will study your abilities properly. I will make sure that you only use them when it is necessary. Hát főleg, hogyha velünk jön folyton. Azt mondja, fertőzés. Purgált ki a fertőzött bolygóvárost. Utazás a következő helyszínre. Jó. A titokzatos járvány. Nurgle démonok. De jó nekünk. Már rég harcoltunk a káosz ellen. Vagy ideje 60? 62 perc. Jó lenne ezt a teljes első szekvenciát letudni. Nem tudom, még ez a küldetés után még mennyi küldi lenne hátra belőle. Igen, itt a zöld trutymó lesz mindenhol, kezdetbe. Inquisitor, I have completed the preliminary tests on the samples from the Cascada Prime. The results are fascinating. Fascinating has different meanings for each of us. Káprázatos more samples. The plague is clearly mintákra van szüksége. most probably caused by an as yet Szóval akkor azt is gyűjtsünk közben. The infection is spreading like wildfire through the hive. The mutant scum and the treacherous cultists have already begun exploiting the situation, leading an open rebellion. According to Vox reports, the local enforcers have been overwhelmed, but there is an operational Astra Militarum outpost in the vicinity. Affirmative. I will take over command. Kemények. Tehát vissza kell foglaljuk a parancsnokságot. Így. Dögvész Origin. Olyan sem volt az alapjátékban, azt hiszem. Békjótlan fosztogató. Na, már fut. Rontáshozó. Jó, szerintem ezeket le kell szedjük, mert... Jaj! Újjászületett martalóc. Volt HP-ja. The area has been secured. Apologies for ruining the moment of victory, but the sensors show large forces headed towards you. Még többen jönnek. Station still operational. According to the readings, it is. De hogy lehet így feliratot oda felratni a jobb felső sarokba ember? Vedd át a lojalista erők vezetését. Nincs itt senki. Hogy ne venném át? Rádió, adóvevő. Vészhelyzeti Vox üzenet.
A kirurgusok új tüneteket jelentettek, plusz Aurelius Sigma 6 Magus igazolta a Vindicta 3 törzs mutáns mi voltát. Arimson ezredes megfertőződött, plusz Cortine százados megfertőződött, plusz Grezin százados ütközetben eltűnt, plusz új parancsnokra van szükségünk. Hát ennyit olvasok el belőle. Na várjál már, ezek szövetségesek. At ease, Captain. I need an update on the situation in the hive. It is really bad, Inquisitor. The upper hive has been overrun by these insane freaks. We have entire zones, dead and silent, that have entirely succumbed to this unholy plague. Gather your forces, Captain, and assist me. The Emperor will guide us through these tribulations, Captain. At your command. Biztosítsuk a terület kulcs pozícióit. Meg vannak jelölegetve nekünk. Tüzérség. Jó, hogy behívtam a tüzérséget, de nem kellett volna szerintem. Aj. Ja. Magos, I need your opinion on those unholy outgrowths. The growth Yeah. look Nurgle romboló. probably organic viral transmitters. My theory is that the pustules are emitting gaseous Elég jó új. pathogens to hasten up the spreading of the plague. Vagyunk egy páran, de azért milyen HP van már. Meg ez kit támad? De engem. Megdöglött. You have secured the first key location. A small victory, but a victory nonetheless. Caius Thorn. That's exactly what our soldiers need in this situation. Lőd már ki te. Nézzük meg a balost. Töltsúra bátyja, mert lőszernékon nem fog menni. Tehát tüzérségi támadás, azt nem használjuk el akkor.
Az igen. Egyből ripityára robbantak. The plague is indeed the result of an artificially created, mutagenic pathogen of Nurgle. Only a very powerful entity of chaos is capable of creating something like that. The analysis of the patterns verified my theory. The outbreak originated from a specific location in this lower hive. Send me the coordinates. But first, we need to purge this area. Otherwise, this hive is doomed. At your command. Igen. Jó, megrecsentek. Na már, ez most szemben van, vagy hogy van ez? Az igen, ember. Ez igen. Ebben sokáig tartom néha. Itt van valami turret. Helyreállítás, azt intézem. Van valami halálfejes. Proféta ökle. De amit turreteket dobál, csávó ember. Hát ezt nem én fogom kinyírni. Na mindegy. You are doing the Emperor's work, Inquisitor. Erre nyom. Közeleg a megváltás. A 7-szeresen áldott változás futótűzként söpör át az átkozott manufakturumokon és kaszkádál minden sikátorán. Azok a balgák még mindig reménykednek az ima hatékonyságában, de tehetetlenek a ragályúr áldott nekrózisával szembe. Néhányatok már szemtanúja volt csodálatos angyalaink hatalmának az erőnegyedben. Ne aggódjatok, a jövőben is számíthattok a segítségünkre, de ezt a csatát nélkülünk kell megnyernünk. Nem stimmel. Ezt a csatát nekünk kell megnyernünk. Amint letörtük a zsarnok birodalom békjóit, és ledöntöttük a gyűlölt bálványait, szabadon járnak majd közöttünk és megvédenek minket a hitvány császártól. De most meg kell védenünk a tervezőt. Ez a végső győztes kulcsa. Győzelem kulcsa. Tehát miről beszélnek? Most nem pihenhettek és nem inokhattok meg. Erősítsétek az avatlanok félelmét. Hozzatok pusztítást az ellenségeink soraiba. A Cascada Primarisért vívott harc nehéz lesz, és legtöbbünk elhamvad majd a lángokban. A hamis császár talpnyalói utolsó átkozott leheletükig küzdeni fognak. Örvendezzetek jutalmunknak. A fájdalom és a félelem nélküli, a test börtönétől mentes világot.
The entity that orchestrated this outbreak might still be on this world. Nagyon elhitték. Perhaps you should evaluate the option to capture it alive, Inquisitor. Always on the hunt for forbidden knowledge, right, Magos? Ready to fight! Azt akartam fölvenni, de már mindegy. Hoppácska. Jó. Jó, ezt megborítják, remélhetőleg. Inokulátor. Ó, ott lesz megint egy ilyen spannoló pont. Hol volt, hol nem volt? Információ. Ott felveszem. Miféle démon jószág ez? The afflicted section has been cleared. I will return to the ship before heading into the bowels of the city. May I remind you that as long as the pathogen remains virulent in the host population, your achievement will be temporary. When I burn out the source of this plague, the Officio-Medicae can deal with the survivors. Hopp. Dur! Simán belefutottak a robbanásba. Tehát ezek egyetlenek. Ez a kapjáraton hol mennek? Mindegy, mi kilépünk, mert véget ért a küldi. Beszéljünk a Magos Biologist-szal. Van bal oldalt. Ez nem az. Ott van fent. We know that the Alpha Pariah has the unique ability to completely destroy daemons instead of simple banishment. But we have no idea how that works. The data we have on her abilities is scarce, and her previous encounter with a greater demon on the Martyr could be an anomaly. That is why I want her to join me on the chaos-infested world during my mission. Her powers could purge the infestation. You are experimenting with a live subject, Inquisitor. An idea worthy of a tech priest.
Sometimes you need to resort to unorthodox methods, I suppose. I will prepare the alpha subject and have the teleportarium ready when you call for her. Felkészíti nekem az alfa alanyt. The time has come for you to join me on a priority mission. It is time to test your abilities and determination. Before I say anything, what am I Mi supposed lesz a to dolgom? do? We will enter a hive in the thralls of a chaos infestation. I want you to Bevesse a employ your powers képességeit, to put an megfékezze end to that azt a foul szentségtelen járványt. No! Absolutely not! I lived through that nightmare countless times. Walls thick with muck, shambling shadows on the corridors, the growling of those creatures. No! Your fear of chaos is understandable, but you are far from defenseless. And this was not a request, by the way. Nem Are you kérés willing to volt. kill me if I disobey? Or am I too valuable for that? A félelme lényegtelen. A birodalom szükségletei mindennél előre valóak. Használnom kell a képességeit, bármibe is kerül. Vagy az alfa kitaszított egy különleges eszköz, amivel nagyon óvatosan kell bánni. A viselkedése elfogadhatatlan, de jelenleg talán némi tapintattal többre megyek. Radikális döntés. I would do anything in my power to save the Imperium from destruction. Would you? I would. But you must know that I am truly terrified. What if I lose control over my powers? You will not. This is why we need to test your abilities out there. You are right. I think. Le kell tesztelni a I will képességét. accompany you. Űrhadjárat. Igen. Norgalla. A fekély kiégetése. Vannak nevek azért benne. A járványt egy mutáns vírus okozta, amit egy hatalmas káosz lény alkotott meg. You are approaching the site where the plague originated. Beware. The sensors are indicating increasing warp activity in the area. Splendid. This Nurgle infestation is a gift that keeps on giving. In any case, it is the perfect opportunity to test the Alpha Pariah's unique abilities. Teszteljük, hogy mit tud a csaj. I don't even know what I should do. Just do whatever you have already done several times when you try to protect yourself. Dögvész gárdista. Wow. Hát azok kemények. Azok a karakterek. Jaj, sok kicsi. What? Csak a Dögvész Origin. Ez az.
Nurgle apostola. Csajszkám az jön, továbbra is. I wonder why Tiberius didn't train you properly. Luther was a genius, but also a terrible mentor. If it helps, I try to avoid mistakes. It helps a little, yes. Csapda mindenhol. An alarm signal, really? You are too late. Ez az. Még magunkra robbantjuk itt a dolgokat. You know, Inquisitor, it was a bold choice to bring me here. Has it occurred to you that maybe you are the one who should be afraid of me? Are you threatening me? I'm just pointing out the fact that I have no control over my abilities. That's all. Még a földön bajtotta a turret. Nyakába esett. Jól van, akkor megborult. Most merre kell menni? Ja, egyenesen lehet menni tovább. Jaj. A csajszkám az nem jött volna hátra, pillanatig se. Olvos jellet már nem kell. Lőszer az igen. Bár csak egy gránátot tudtam felszedni. Na, az igaz. Mi az a nagy? Ez valami... Itt az idő, szabadítsa rá az erejét a hordára. Biztos ezt akarja, hogy megtegyem? Ez a végzete. Erre teremtették. Valószínűleg meghal, ha nem engedelmeskedik. Biztos, hogy képes leszek rá, hogy irányítsam. Igen, képes vagyok rá. By the Emperor. Her powers are definitely growing, but she has no control over her abilities. Tech Priest, I need her back on the ship now. Experiencing recurring calibration problems. Warp anomalies combined with the subject's distortion field are hindering return Hát a csaj ez kiborult. This location is extremely unsafe for her. Correct. Sensors indicate large hostile forces inbound. I need the Space Marine down here. You can send him down here, right? Hoppá. It was wise of you to call. No one will withstand my righteous fury. Try to keep your head clear, Thor. Focus on the protection of the Alpha Pariah. Her survival is paramount. Rest assured, not a single abomination will live long enough to... Még hátba támadott.
megeszem a éreg. Visszavert hullám, de még lesz. Nullify the source of Imperium fluctuation. That is hardly a revelation. Find a solution. Köpködjél te! Tell me, Inquisitor, is this young woman really worth all this trouble? Not that I Gyorsan. need any excuse to kill the filth. Tegyem ki belőle az anyagot. She is an Imperial citizen, Lord. A very important one for that. She is also a pariah. And I just can't help feeling instant, deep revulsion when I'm around her. Not to mention her unnatural powers. She can destroy demons, Lord. The galaxy is burning. Those powers are the most valuable assets we have ever had against the ruinous powers. Jaj, nem tud betöltődni már. Ez utolsó turret. Estimated chances of successful teleportation are currently at 95%. And what happens to the Sergeant and the Alpha Pariah in the case of an unsuccessful teleport? Their physical bodies will disintegrate. Regarding the spiritual component, you can access reference material flagged as unconfirmed. If we lose the Pariah due to a faulty teleport, there will be consequences. Na, elteleportált a csaj is, meg a csávó is. Nekem még van egy kis dolgom, úgy látom. Ejjjjjj. Ó, egy turret. Cook. Az igen. Na te ki vagy? See how fragile your master's so-called Imperium is. How imperfect you all are. This insight is a gift from our benefactor. Who would that be? Another pitiful traitor yearning for vengeance on his former kind? Alas,
I cannot share his name with you. Nem árulja el a nevét. Rest assured, his genius will turn the Caligari sector into the most beautiful garden of Nurgle. Not on my watch. I will burn out this rot with the sacred fire of the Emperor. Such fervor. A true pity. Most végeznem kell veled. De ne aggódj, a húsvétból nagy adepó csodái kelnek majd életre. Az igen. Jó, megborult. Gorsz, legkedvesebb fivérem a fertőben. Nehéz szívvel olvastam a tervezővel kapcsolatos észrevételeidet, és egyet kell értenem. Tehetsége kimagasló a szent művészetben. A szándékai kétségesek, finoman szólva. Még a maga választotta titulusokból is arrogancia és öntehetség sugárzik. Tervező, illuminátor. Meg sem említem azt, amit a legtöbbször használ, mert ez egyenesen sértés urunkra nézve. Apotekáriusként joga van bizonyos fokú nagyképűségre, de újra hangsúlyozom, nem méltó a bizalmunkra és a hűségünkre. Ott viszont nem tagadhatjuk, hogy az alkú ráeső részét betartotta. A csodás ajándéka, amit a semmire kellő férgekre szabadított igazi óda a nagyapóhoz. Csapatunk hírneve egyre nő, és ha felnyílik a Nexus, a birodalom 1000 sivár szeglete a pestis pompás kertjévé válik majd. Az üzeneted második felével kapcsolatban energiapazarlás ennyi, energiát ölni a zavaros tervébe. Hogy inquizitorokat ejtsen fog jól. Már megint az Uther Tiberiusszal, meg az Antema Ultimával kapcsolatos megszállottsága fűti. Én ugyan jobban szeretem a hamis császár világai ellen nyílt támadást, de ez az ő módszereinek is megvan a haszna. Egyelőre kövesd a parancsait, tartsd életben addig, amíg tökéletesíti a 7-szeresen áldott formulát. Várd meg, amíg visszatér az őrület a torkában, aztán megvitatjuk a témát. This is most disturbing. The entire epidemic was a ploy to lure Inquisitors here. Na mivel ezt már úgysem tudjuk addig befejezni. Egy pillanatot kérek. Keresd meg a gonosz lángelmét, aki a járvány mögött áll.
Amúgy már szerintem itt van a terembe. Csak még jó, hogy nem mentem előrébb pár lépést. A turret már lő, azért. Jaj, még ez nem az. A Nurgle romboló az még nem az. Jó, fiú. Egy turret. Injection nem kell. Itt van. Nurgle fészek. Nurgle fészek. Hát ki az a jószágot? Mindjárt meglátjuk a termetes testét. Hát ez egy ember. By the Emperor, the primogenitor. Inquisitor, I've been expecting you. I'm truly disappointed. Ez valami keverék, mert ugye Mechanicus is félig, meg ember is. Grand monologue, you abomination. I've been hunting your kind for a long time, but I never dared to hope that the dark gods would send me the one who has the Alpha Pariah. Tell me, where is she now? I'd suggest you prepare for more disappointment, creature. The Anathema Ultima, the Alpha subject. Call her what Azt mondja, csávó, hogy az övé. Az alfa. Az ő kísérleti alanya volt. You might begin to see a pattern here. Érdekel lesz Inquisitor. Kísérletezni fogunk. Mi ketten. To see where the threshold of suffering lies for you. Then you will be ready to denounce your master and beg for my forgiveness. Azt képest le akar támadni. What? Fabius Bile, your existence is a curse upon this world. Judgment will finally find you. Még egy Inquisitor. Ez a terv tényleg flottul megy. A szabad is szembe dicsérnem magamat. For your innumerable crimes, your sentence is death. Delivered here and now. You are wasting the dwindling resources of your pathetic Imperium. I am one of many. Even if you succeeded, you would accomplish nothing. Ja. Sok van belőlük, azt mondja. Upon lies. The judgment of the Emperor is upon you, heretic. Inquisitor, next time I expect you to bring what belongs to me. Elmegy, nem lesz itt harc. Vedd el.
set me up, Inquisitor. What's worse, you have risked an extremely important Imperial asset. I should bring this to the Conclave. Spare me the indignation. My order knew that Fabius Bile is here in the Caligari sector, and we have been hunting for that traitor for a very long time. Fabius Bile. And from your perspective, the demise of Bile is the ultimate priority. Obviously. Appreciate the irony, Inquisitor. Bile set a trap for us that we used to entrap Bile. And still, he escaped. I strongly advise that you refrain from using the Alpha Pariah as a bait in the future. First encounter. Fabius Bile. Terrorize. Ballos. Szintlépés nem volt. Azt mondja, hogy nyomozás teljesítve, fertőzés. Közelgő viharfelhők. Beszélj a kapitánnyal. Inquisitor, we have a breach on the lower levels. We are under attack by a Dark Elder raiding party. The Drukhari? Cowardly marauders attacking an Inquisitorial ship? It is strange indeed, but right now my main concern is that my ship is crawling with sadistic Xenos pirates. Calm down. I will show them the error of their ways. The tech priest has stationed a host of combat servitors on the decks. The automator will slow them down, but only temporarily. I'm on my way. I will take Thorn with me. Ezek konkrétan betámadták a hajónkat. Jó. Még ezt megütjük, a Drukhari rajtaütést. Aztán egy kis mázlink van, akkor ez a szekvencia vége. I'm beginning to appreciate the persistence of these Dark Elder. They give me ample opportunity to strike fear into their rotten hearts. The Drukhari breached Section Theta 7, so they will have to cut through here on their way to the vaults. Well, they can try. There is a maintenance hole ahead. We could take up defensive positions there. Keresünk egy jó vétetőhelyet. We are in position. Your usual subtle tactics will suffice, Sergeant, I suppose. We really shouldn't overcomplicate these matters. I will heap the corpses high as a tribute to the Emperor. Looks like your wish will be granted. We should expect several waves of hostiles. Let's see what happens now. Igen.
Mögülem valami nagy ágyú jön. Homunculus. I wasn't expecting to see the Drukhari marshal their most terrible abominations against us. They are insane flesh sculptors, and depraved torturers. Beasts most foul. Jó, vakkamező. Ja. One of the filthy vermin that breaks through the doors. Jaj. Jó, hogy a csávónak kell túlélnie. Azt látom, hogy hanyadikán van hanyadika bazzeg. Megborult. Nice. We are done with the rebel. But where is the leader? Le akarja vezériknek a fejét tépni. The dreadful marauder didn't want to get his hands dirty. What else would you expect from a Drukhari? Inquisitor, bioscans are complete. The remaining Xenos invaders have been Még van located. belőlük maradék. Pár darab. Serve a proper lesson for their arrogance. űrgárdista hívása. Szerintem... Micsoda? Jó sok pont. Van még belőlük ember. Egyből egy boss. Incubus. Ez komoly. Gyorsan végigpergetem.
The Xenos taint must be purified from this ship. Fölrobbant. Ja, Kronosz. Mert minden, mint a búcsúban. Erősek ezek a kis szarok ember. Jaj. The Drukhari should have avoided this ship. Now, they will learn their lesson. Na, még vannak egy raklapnyian, de... Megoldjuk. Ja. Az a vonás jelzi a... hátra lévő mennyiséget. Groteszk. Sacred duty is to eradicate these Drukhari torturers from this sector. Your sacred duty is to obey my command. I appreciate the passion. Robbanó! Azért megütöttem a csávót. Ha itt körbe jöttünk, akkor... Így van, még a másik oldal maradt úgy telibe. Megint a slice.
Medúza. Az Incubus az kemény. Hát mi van azzal te? Jó, erre... Na, ki tudok menni? Vagy valami? Ez a robbanós karakter. Hát itt azért már lazán megvan az 59-es szint, úgy látom. Hát így van. Ez megint a kisebbik oldal. Ja. Gyertek, Bobby. Look at these sadistic wretches. They are a blight upon this galaxy. A diminishing blight. Medúza. Ne. Go. Ez a K betűs, nem is bírom kimondani, krázásták. Ez már kemény. Valamilyen katona. It is indeed a most pressing question. We cannot leave her unguarded. The Drukhari have proven that they are the masters of ambush, and they can strike with their cloaked vessels from the webway. From now on, you are on constant guard duty, Sergeant. Őrmestert, aha. Understood, Inquisitor. Although I still Jelölt a csajhoz, őrizze 24 órába. De ugye folyt már elfogyott a nép populáció. Szuper. De akkor úgy ki is lépünk szerintem. Ez mi? Feloldott készség. Minden távolsági fegyverre 5 plusz 5% fejlett kritikus találati esély. 5% kritikus találati erő. 15% sebzés bónusz és kisebb fegyverszórás. Ez komoly. Hőellenállás.
beszélünk a magosszal. As per your request, I have executed thorough analytical sermons, focusing on the alpha subject's mental stability. Give me a brief update. The alpha subject seems to bear the traces of deep mental conditioning, most probably conducted during her early sessions with Uther Tiberius. Does that affect her abilities? Probably not. Her will is adamant, but it might result in erratic behavior, which is quite a risk with her capabilities. Nyomozás teljesítve. Beszélj a kapitánnyal. Nyilván még azt is megüssük. Inquisitor, there is an astropathic message for you from an Az agent Ordos of Sinos-tól the érkezett Ordo üzenet. Sinos. The embedded emotional markings indicate that it is urgent. Inquisitor. I am Inquisitor Theodor Mercer, az Ordos Sinos Inquisitora vagyok. Currently stationed on Heliodor. Jelenleg a Heliodor 4-en tartózkodom, és álhatatosan védelmezem az itteni inkvizíciós archívumot. Különösképpen a páncéltermekben őrzött érzékeny iratokat. Rögtön a közepébe vágok, azonnal szükségem van a segítségére. Biztosan csatlakozik, miért léptem kapcsolatba önnel. Csodálkozik. És jó okkal. A létesítményt, ahol állomásodom, megtámadták a tuvatali eldák. Ha nem tévednek, ön korábban már kapcsolatba lépett velük. Azok után a titkosított Ordo iratok után kutatnak, amik, hogy is fogalmazzak, a hajóján lévő különleges személyre vonatkoznak. Remélem felkeltettem az érdeklődését, segítsen rajtam, és tőlem megkapja a választ a kérdéseire. Ezen kívül kiváló amaszekkel és szivárral is szolgálhatok. A császár a mi védelmezőnk. How can this Inquisitor know about the Alpha Pariah? I have no idea. He left me no choice, though. I must find this Mercer and talk to him. De konkrétan már mindenki tudja, hogy létezik az a csaj, az a karakter. Csak mi találtuk meg egy komplet végigjátszás során az utolsó küldetésben, hogy hol tartózkodik. Érdekes. Na. Innen fogjuk folytatni. Holnap. Valamikor azt, hogy melyikkel kezdünk, azt nem tudom. Ezzel is akkor azután lépünk át majd az outpostba. Majd meglátjuk a sorrendet, hogy alakul ki. Lehet, hogy akkor már értelemszerűen ezzel kezdünk, és akkor úgy az outpost. És meg voltam. Sziasztok!